sípoló hangot ad ki, a szüleit hívja a kis panda. Éppen az első orvosi vizsgálaton esik át a 7 hetes állat. Megmérik a súlyát és megkapja egyedi azonosító csípjét is. Szürke színű bundával született, de már elkezdett végleges vörös színűvé válni a szőrzete. Ilyenkor megmérjük a súlyát, hogy korának megfelelően fejlődik-e, ellenőrizzük a fogazatát, hiszen már szilárd takarmánnyal táplálkozik, és muszáj, hogy továbbiakban is jól fejlődjön az állat. 705 grammot mértünk a súly ellenőrzés során, a fogazata rendben volt, illetve a fejlődése is a korának megfelelően történik ennek az állatnak. Az állatparkban a tenyészprogram alá eső fajoknál mindenki egyedi azonosítót kap. Az első állatorvosi vizsgálat alkalmával helyezzük ezt is az állatokba. Ez csíp formájában történt meg, amit vissza is ellenőrzünk, hogy működik-e az állatnál. Illetve az első féreghajtóját is ilyenkor kapja meg minden állat. A vörös macska medve néven is ismert állat a Himalája, illetve Észak-Burma magas hegyi erdeiben él, 2000 méteres magasság felett. Neve az állatok medvére emlékeztető külsejére utal, behúzható karmai segítségével pedig macskaszerű ügyességgel mászik fára. Fogságban nagyon nehezen szaporodik, így hatalmas öröm és szakmai siker, hogy idén ismét született egy életerős kölyök. Most már átértékelődött az állatkertek szerepe, fajmegőrzés az egyik fő zászlóvivő tevékenységünk. Ennek keretében, az Európai Fajmegőrzési Program keretében él itt nálunk egy kis panda tenyészpár. Mind a hím, mind a nőstény állat 8 esztendősek, és 7 éve alkotnak egy párt. Nagyon jó genetikai állományú állatokról van szó. A nőstény állat a pozsonyi állatkertből érkezett hozzánk, míg a párja Szecsuán a Dublini zóból, és már ez a negyedik alom itt az állatpark életében. Nagyon büszkék vagyunk a mostani kicsire is, aki igen hősiesen tűrte az állatorvosi beavatkozást. Nagyon fontos, hogy ne csak tartsuk, hanem tenyésszük is őket, hiszen végveszélyben lévő fajról van szó. Ázsiában őshonos, a hegyvidéki területeken, sajnos az orvadászat és az élőhely pusztítás miatt drasztikusan csökkent az állományuk az elmúlt 50 évben 40%-kal. Jelenleg alig 10 000 vörös macska medve él vadon. A most született kis hím panda egyre érdeklődőbb a külvilág iránt, így a szerencsésebb látogatók már láthatják a szülőkkel közös kifutóban a Nyíregyházi Állatparkban.